itt vagyunk a Marina Rubiconba, itt vagyunk az India Mólószár harmadik helyén, és 3 órára megyünk a Kundalinivel, visszük ki Daruzsásra. Nagyon várom, mossuk az alját, lenyaljuk az algákat, jó lesz nagyon. Heveder Horgezsinor Csali. XXL-es van XXL, XL-es, XL, az meg itt csak Benga buzik dolgozni. Harmadik napon vagyunk a shipyardon, ma már csak is a csiszolás, illetve a kormánylapátnak a szervize folyik. A kormánylapátunkkal történt egy kis probléma, felfedeztem egy üreget itt lent az alsó 8 környékén, megfúrtam és víz jött ki belőle, a belső habrétegünk itt megette a víz, tehát itt igazából van egy üreg, ezt most újra ki kell töltenünk, ki kell szárítanunk, és ki fogjuk tölteni újra habbal, majd utána lezárjuk ezeket a dugókat, az alján találtam egy-két sérülést még, a spillerre megcsináljuk, aztán mehet az algagátló, és kész a kormánylapát. Egyébként nagyon stabil, semmi lógása nincsen, teljesen patent. Hát ez a kis szóvasodás, ezzel van egy kis gond. Így kap egy tömést. Sugár kormány, sugárüreg, renovációs munkálatok. Maybe it's our chance.
utolsó ecsetvonásokat, illetve hengergurításokat végeztünk karbantartással, úgyhogy hétfőn vízre rakjuk a hajót, elrakjuk a vitorlát, átnézzük a köteleket, csigákat, minden rigget, bevásárolunk és elindulunk a Zöld-foki szigetek felé. Elkészültünk, megisszuk az áldomást. Közreműködést. Hát akkor nem a medvebőrrel iszunk előre, de megünnepeljük, hogy befejeztük Kunduskának a hasát. Kész vagyunk a karbantartásra. Egészségügyre.